Ki szervezte ezt a tánciskolát? A tánciskolát a pedagógusok segítségével sikerült megvalósítani, az ő szervezésükben alakult az igazgatónő, illetve a két osztályfőnök, Farkasné Doszpoda Anka, illetve Dóra Tiborné. Ők úgy gondolták, hogy ismét legyen koszorúcska Döbröközön, és én szívesen vállaltam ezt a feladatot, mint egyik szervező. Így hárman, illetve négyen, az Andik Marika nénivel is, szerveztük meg ezt a kis bemutatót. Úgy tudom, hogy te is voltál valamikor kezdő, de ami fontosabb, voltál profi táncos is, tehát úgy mondhatnám, hogy stand-up táncot táncoltál versenyszerűen? Igen, köszönöm szépen ezt a nagyon szép címet. Profi nem voltam profi. A C kategóriáig jutottam el. Stand-up és latin-amerikai táncokat tanultam, igen, illetve táncoltam versenyszerűen. Tehát innen van a tudásod, a táncok ismerete. Igen. A gyerekekről, ha mondanál néhány gondolatot, hogy honnan indultak és milyen eredményt értek el? Nagyon féltem az első próbák ideje alatt, mert hát úgymond a legnehezebb korosztály, az övék, ez a 7.-8. osztály, viszont nagyon sok támogatást kaptam az osztályfőnököktől, akik bizony ránéztek a körmükre a gyerekeknek, hogyha már én nem bírtam. Ahhoz képest tényleg, hogy ők teljesen amatőr szinten kezdték az egész táncot, illetve egyiküknek sem volt fogalma erről a stand-up és latin-amerikai táncról. Én úgy gondolom, hogy nagyon elégedett vagyok velük, amit mai nap tanúsítottak. Milyen táncokat tanultak meg a fiatalok ez alatt a néhány hét alatt? Angol keringő, tangó, pécsi keringő, ezek a stand-up táncok. A latin-amerikai táncok közül a csa-csa-csát, a rumbát és a szalszát. Melyiket élvezték legjobban a gyerekek? Én úgy gondolom, hogy a szalszát. Ahhoz egy nagyon jó zenét sikerült választanom, és ez annyira motiválta őket, hogy azt aztán örömmel, vérpesdítően táncolták. Még annyit kérdeznék, mikor lesz folytatása? Remélem, hogy minél előbb, de hát ez attól is függ, hogy jött át ez a nézőközönségnek, illetve mennyire voltak most velem is elégedettek a szülők, illetve a pedagógusok.